két új, egyenként 1200 megawatt teljesítményű reaktor épül Pakson. A 60 év üzemidejű erőművel megnő Magyarország biztonságos folyamatos energiaellátása. A meglévő reaktorokat 2035 körül elkezdik lebontani, és a kieső szolgáltatást a két új reaktor fogja pótolni. A beruházás az 12,5 milliárd euróba kerül. Az első reaktor az a terveink szerint 2027-28-ban kezdi meg a próbaüzemet, tehát addig kell fölépíteni. Az építésében körülbelül 8000 munkás vesz részt, és körülbelül 3000 vállalat fog megjelenni az építkezés során. Magyarország az Orosz Föderációval kötött nemzetközi egyezménynek köszönhetően megkapta azt a lehetőséget, hogy ennek a beruházási összegnek megfelelő munkálatok 40%-ában részt vehet. Ez óriási kihívás a vállalkozásoknak, hiszen olyan nagy összegűek a pályázati kiírások, hogy csak konzorciumban tudják majd megvalósítani azokat. A munkavállalóknak is hatalmas kihívás, ezért az egész országra kiterjesztik a munkavégzéshez elengedhetetlen, speciális képzés elvégzésének lehetőségét. Úgy gondoljuk, hogy a Nyíregyházi Egyetem is egy jó infrastruktúrával, oktatói gárdával rendelkező egyetem, aki képes lesz bekapcsolódni ebben a képzési folyamatba, ezekben a képzési programokban. Speciális tudást kell megszerezniük a résztvevő munkavállalóknak, akár hegesztőkről, csőszerelőkről, vasbetonszerelőkről van szó. A képzések előkészítése már zajlik, 2019 első negyedévében több százan vehetnek majd részt ezeken. A 3 éves felkészítés után lesznek foglalkoztathatóak a munkavállalók Pakson.